Nos, üdvözlök mindenkit az új Project Diva játékok bemutatójában. Először az XHD-vel fogjuk kezdeni, azaz az X-nek a HD változata. A Project Diva X PS Vita-ra 2016 március közepén jelent meg, és augusztus közepén készült el egyszerűen X-ként Vita-ra és PlayStation 4-re. A sorozat ebben a részében több különleges újítást láthatunk majd, és ezek közül az elsőt már az opening videó is elárulja, miszerint lesz egy kis story módunk is a játékban. Nem erre fog építeni, azonban mindenképpen egy hiánypótló újdonságról van szó. A Project Diva sorozat először PSP-n indult, de a nagykonzolos megjelenések óta nagy változásokon ment keresztül, ezért mindenképpen az F játékokhoz fogjuk hasonlítani. Tehát ez egy japán játék, XHD néven, és elsősorban az F első részéhez fogom hasonlítani, mert az F2 vagy F2 olyan változásokat tartalmaz, amiket később nem vittek tovább, és az inkább egy nagyon jó összeállítás volt a korábbi PSP-s játékokból, és még mielőtt behívom a játékot, ezt fontos megmutatnom, ahogy említettem, 2 Project Diva játék lesz bemutatva. Ezek a játékok a PlayStation 4-en a nagyítást teljesen értelmezik, tehát ha bemegyünk a Settingsbe, azon belül a Sound and Screen menü, akkor itt van a Display Area Settings, és itt tudjuk állítani, hogy különböző játékoknál mennyit szeretnénk látni a játékból, illetve például a játékok menü elemeit mennyire szeretnénk kitolni a képernyőn, és ennél a játéknál teljesen ki kell tolni maximumra, abban az esetben, hogyha a tévé meg tudja jeleníteni, ugyanis az egész játékot kicsinyíti, illetve nagyítja, ezért ez a legfontosabb, hogy mindig legyen a maximumon, amikor az Enlarge már nem választható a felfelé gombbal, és ha ezen állítunk valamit, akkor újra kell indítani a játékot. Tehát akkor megyünk vissza. Aki nem ismeri ezt a sorozatot, annak röviden annyit, hogy ez egy ritmusjáték, japán Vocaloid karakterekkel, ők olyan énekesek, karakterek, akik egy virtuális hang, illetve zeneszerkesztő programban készülnek, illetve használhatóak, és ez a Project Diva sorozat Hatsune Mikuval, ezzel a kékezöld hajú énekesnővel ismerhető fel a legjobban. Mivel ez egy ritmusjáték, ezért mindenképp az első dolog, amit játék előtt kötelező megcsinálni PlayStation 4-en, az az, hogy kalibráljuk be a televíziónkhoz, vagy monitorunkhoz a játékot, és ezt a beállításokban tudjuk megtenni. Attól függetlenül, hogy japán játékkal játszunk, könnyű navigálni a beállítások között, és a ritmusjáték beállításához van egy egyszerű timing beállító menü, elfogadjuk, és egyszerűen csak amikor beér a képernyőn középre a szimbólum, akkor kell megnyomnunk a kört, és tökéletesen be tudja lőni a játék általában elsőre, hogy milyen időzítéssel játszunk. Ez gyakorlatilag azt csinálja, hogy a zenét tolja el annyi millisekundummal, 1000 másodperccel, amennyire szükség van, így pontosan tudja illeszteni a TV képén megjelent képet és a hangot a játékos számára. Ezt elfogadjuk. Azonban a Project Diva játékokban a többi játéktól eltérően nincsen ütemtartó hang, ami lehetne például tapsolás vagy bármi más, amivel könnyen tudjuk érezni az ütemet, és ezért a hangbeállításokban én mindig leszoktam húzni nagyon alacsonyra azt a hangot, ami a gombok leütésénél adja a hangot, tehát hogyha megnyomom a háromszöget, akkor mindig ezt a hangot halljuk, amikor lenyomjuk valamelyik szimbólumot a játékban, és mivel ez el van tolva az időzítés miatt, ezért elég zavaró tud lenni, hogyha nagyon sok gombról van szó, és nem igazán halljuk tőle a zenét, úgyhogy ezt ajánlom mindenkinek, hogy halkítsa le, és akkor vágjunk bele. Tehát ahogyan az opening videóban láthattuk, egy újfajta story módot kapott a játék, és ez az úgynevezett Area Quest, az első menüpont a mainben. Átalakult az egész menü, egy main és egy sub menüpontra, és itt tudunk választani, hogy milyen játékmódot szeretnénk. Tehát maga a story mód 5+1 világos rendszerben működik, és itt már rögtön ki kell térnem arra, hogy nem igazán tudom, miért változtatták meg a világoknak a neveit az angol változatokban. Kezdve, akkor megmutatom mind az 5 világot. Az első a bal felső sarokban angolul olvasható Neutral Area, utána a Cute, Cool, Beauty és Chaos. Ezek az eredeti nevek. A videó leírásában majd lehet látni az angol nyelven megjelent játék világainak nevét is, illetve az extrában van a 2 DLC szám. Először csak egy világunk van, a Neutral, és utána szépen lassan feloldjuk a többit. A zenékkel ugyanez a helyzet, ezúttal
egyesével kell feloldanunk a zenéket. Nem lehet vásárolni, hanem minden egyes számon legalább egyszer kell játszanunk, hogy fel legyen oldva. És talán így indít a játék, hogy egy easy szintet kapunk, és ahogyan teljesítjük ezeket a feladatokat, kapunk egyre nehezebb feladatokat a zenéknél, és ha indítunk egy számot, akkor rögtön láthatjuk a story módnak az első fontos jellemzőjét, mégpedig az, hogy nem lehet elrontani a számot, tehát hogyha nem nyomunk egyetlen gombot sem, akkor nem lesz vége a zenének, tehát akár végighallgathatjuk az egész dalt ének nélkül is, hogyha most hibázok, akkor láthatjuk, hogy Miku már nem tátog, és nem énekel tovább. Egy pillanatra megállítom a képet, tehát szokás szerint bal felső sarokban olvashatjuk a címet, középen fent egy kicsit jobbra a nehézséget, és ami újdonság, a bal alsó sarokban van egy százalék számláló, az a voltage rate, ami azt jelenti, hogy játék közben hány százalékos pontot kapunk. 10 gombonként 1%-ot ad hozzá, továbbá különböző ruhaelemekkel tudjuk ezt a számot növelni, és minden egyes feladat teljesítésekor kapunk egy voltage értéket, ami a jobb alsó sarokban látható pontszám. El kell érnünk egy bizonyos pontot, és hogyha lent feltöltődik a színes csík, akkor teljesítettük a feladatot. Igazából ennyi. Itt is van feltölthető chance time, csillagos rész. A zene egy bizonyos pontján be kell nyomnunk a lehető legtöbb gombot, és a végén kapunk egy csillagot, ami ezúttal nem a videóklip változatosságát adja meg, hanem a karakterünk átöltözik, és kap egy ruhát, és ahogy említettem, zenéket nem lehet vásárolni, és ez igaz a ruhákra is. Azzal, hogy ezeket a feladatokat teljesítjük, véletlenszerűen kapunk egy ruhát az adott énekesnek. A technical rész ugyanúgy megmaradt, és már csak a jobb felső sarokról nem beszéltem, az később lesz bemutatva, de már most látható, hogy oda van írva a skill szó, tehát minden egyes ruhának a skilljét, a képességét lehet ott olvasni, és ez a skill segít minket abban, hogy könnyebben tudjuk teljesíteni a számokat. Ha teljesítünk egy számot, akkor ezúttal egy külön menüpontban nézhetjük meg, hogy milyen értékeléseket kaptunk, újra kezdhetjük, illetve nyomhatunk okét, és ki lehet találni, hogy mi történik akkor, hogyha okét nyomunk, és ahogyan benyomtuk a csillagos részt a játék közben, átöltözött Hatsune Miku, így a főmenüben már az új ruhájában fog minket köszönteni, és most már beszél is. A touchpaddal lehet egy kicsit piszkálni, és attól függ, milyen ruhája van, az szerint válaszol nekünk, kétfajta animációval. A legkönnyebb szint ebben a játékban is nagyon hasonló a többihez, szinte mindegyik számnál csak egy gombot, a kört kell nyomni, de van egy-két kivétel ebben. Ami még mindenképpen változás a játékmenetet tekintve, az az, hogy körülbelül 10%-kal kisebbek lettek a gombok, ami egy ilyen mozgó, dinamikus háttérvideó közben eléggé zavaró tud lenni. Ráadásul PlayStation Vitán ugye meglehetősen kicsi a kijelző, tehát akik azon játszanak, azoknak még nehezebb a játék az előzőekhez képest. További újítás a játékban, hogy az időzítést elképesztően nehéz ráállították át, tehát a cool aranyszínű értékelés egyszerűen már meghaladja azt a kellemesen elfogadható határt, ami eddig jellemezte a játékot. Most már a cool értékelést nagyon nehéz elkapni, attól függetlenül, hogy mennyire van kalibrálva a játék a televízióhoz. Így most már azt lehet mondani, hogy gyakorlatilag túlzásba vitték a pontosságot. Sajnos, ahogyan a sorozat korábbi részeiben is, itt is vannak időzítési hibák egy-egy számnál, illetve olyan minták, amiket meg kell szokni. Ez az XHD játék a PlayStation 4-nek köszönhetően most már Full HD 1080p minőségben fut, és végre elmondható, hogy ténylegesen egy HD játékról van szó. Még mindig van egy-két olyan elem, ami nem lett felújítva a nagykonzolos kiadásban, mert még mindig a PlayStation Vitás játékot javítják fel grafikailag. Ha egy énekessel 5 számot játszunk, akkor egy szám végeztével kötelezően ki kell mennünk a menübe, és adni kell az énekesnek egy ajándékot jutalomként, és ha eltaláljuk, hogy éppen mire vágyik, akkor a jobb felső sarokban látható szívecskét tudjuk feltölteni. Ha nem találjuk el, akkor veszítünk egy kicsit. Ahhoz, hogy a játékmenet többi részét is meg tudjam mutatni, egy nehezebb szintet fogok választani egy másik dallal. Ez éppen egy olyan dal lesz, ahol több karaktert is beöltöztethetünk, mert ketten éneklik a számot, és a másodlagos karakterek ruháit megjegyzi a játék, de az elsődleges gyakorlatilag mindig változik, mivel átöltözik az énekesünk. Láthatjuk, hogy ez a rush animáció egy kicsit csúnya, nem annyira éles, mint a játék többi része. Ezt valószínűleg elfelejtették egyeztetni. Tehát így néz ki egy dal hard szinten, utolsó előtti nehézségi szinten, és itt egy pillanatra megállítom a képet.
A korábbi játékokból ismerhetően vannak nyilak is, nem csak szimbólumok a játékban, tehát a négyzet, háromszög, kör és X mellett figyelnünk kell nehezebb szinteken nyilakra is, ami a szimbólumokkal megegyező irányban működik, tehát a négyzet és a balra az egy balra nyíl, a háromszög és a fölfelé egy fölfelé nyíl, és így tovább, ezeket egyszerre kell lenyomni, és ebben a játékban valamiért annyira megváltoztatták az értékelési rendszert, hogy amit a korábbi játékokban már megszoktunk, hogy nem kötelező például 4 hasonló szimbólumnál lenyomni 4-szer a páros gombokat, ahogyan az előbb láthattuk, volt 4 darab felfelé, és azokat benyomhattuk úgy, hogy lenyomtuk előre a felfelét, és csak 4-szer megnyomtuk ütemre a háromszöget. Itt viszont valamiért sokkal tovább kell nyomva tartani a D-padon az irányt, tehát ha túl hamar engedjük el, egyszerűen hibának veszi, pedig benyomtuk egyszerre őket. Ez elég idegesítő tud lenni, és nincs rá igazán magyarázat, hogy miért változtatták meg ennyire a korábbi játékok gyakorlatilag hibátlan játékmenetét. Ha a csillagot nem nyomjuk be, akkor nem öltözik át a karakterünk, de ezt nem érdemes alkalmazni, mert rengeteg ruha oldható fel a játékban, és feleslegesen nem érdemes pazarolni az időt azzal, hogy nem használjuk ki az alkalmat az új ruhák feloldásához, hiszen mindig van rá esélyünk, hogy véletlenszerűen kapjunk egy új ruhát. Mivel a kosztümöknek, vagy ahogyan ebben a játékban hívják, a moduloknak különböző képességeik vannak, ezért általában nem akarunk átöltözve maradni, így, hogyha nem okét, hanem retrát nyomunk, akkor kimehetünk a visszagombbal a zeneválasztó menübe, és nem öltözik át a karakter. A pályákról még nem beszéltem, a korábbi játékoktól eltérően minden zenének saját játékbeli pályája van, tehát már nem az adott zenéhez készült valódi videóklipet, vagy ahhoz készített környezetet használják, hanem egy színpad jellegű világot. 30 plusz 2 zene van a játékban, a plusz 2 az ingyenes DLC, a Hand in Hand, illetve a Sharing the World, és ha egy pillanatra benézünk a Free Play menüpontba, akkor láthatjuk, hogy itt mit műveltem. Beállíthatjuk bármelyik zene pályáját az adott dalhoz, ami azért nem annyira elfogadható, mert így gyakorlatilag aki a legmagasabb pontszámot el akarja érni, és nem akar foglalkozni a háttérben történő dolgokkal, kiválasztja a lehető legegyszerűbb pályát, és nem foglalkozik azzal, hogy például halacskák úszkálnak a háttérben. Ez az új story mód gyakorlatilag annyira le tudja kötni az embert, hogy minden előre be van állítva, minden zenének a saját pályáját használhatjuk, és nem lehet elrontani a számokat, és mivel itt kell feloldani a ruhákat is, ezért kellően sok időt el kell tölteni ebben a világban. Amellett, hogy a zenéket és a különböző feladatokat feloldjuk, kapunk egy menüpontot, az Event Quest módot, ahol különböző eseményeket oldunk fel, ami nagyjából annyit jelent, hogy a fő koncert színpadokon adhatunk elő egy-egy dalt a különböző világok színeiben, és emellett kapunk special címkével ellátott eventeket is, amiknél egy különleges előadást kell alakítanunk. Gyorsan megmutatok egy egyszerű, illetve egy special változatot is. Egy zenét kell választanunk valamilyen nehézségi szinten, azonban figyelnünk kell azt, hogy milyen pontszámot kell elérni ahhoz, hogy teljesítsük ezt a különleges feladatot. Választhatunk pályát, valamilyen ruhát, és ami a legfontosabb, ahogyan említettem, minden ruhának van képessége, és ahhoz, hogy teljesítsük a feladatokat, minél több pontot kell elérnünk, és az a legjobb az egészben, hogy a lehető legmagasabb értékelés érdekében a Voltage Rate bónuszt fel kell nyomnunk, amennyire csak lehet. A neutral világban vagyunk, így azok közül a ruhák közül kell egyet választani, és az szerint, hogy milyen képességre van szükségünk, úgy választunk ruhát. Egy kicsit átalakult az úgymond story módban az, hogy már nem azt a ruhát választjuk, ami az adott dalhoz illik, hanem inkább azt választjuk, amire szükségünk van. Így lehet, hogy egy idő után mindig ugyanazt a ruhát fogjuk választani, ugyanazzal a beállítással, mert azért a legtöbb pontot, és szeretnénk biztosan teljesíteni a küldetést. Tehát a jobb felső sarokban láthatjuk, hogy milyen képességek vannak. Valamelyik új ruhát kaphatunk, valamelyik bizonyos kombó után ad egy kis extra voltage százalékot, különböző képességek vannak. Gyorsan választunk valamilyen ruhát, például ezt a yellow-t, aminek az egyik legjobb képessége van. A lehető legnagyobb eséllyel kaphatunk új ruhát, új modult, és amivel még lehet boostolni a százalékot, azok a kiegészítők. Ugyanúgy a világ szerint be van osztva, hogy milyen kiegészítő, milyen témához tartozik, és minél jobban játszunk, annál gyorsabban feloldhatjuk ezeket a kiegészítőket, így egyre több mindenből tudunk majd választani. Erről majd kicsit később beszélek, ez most egy 46%-os bónusz lesz. Véletlenül
a legnehezebb szintet választottam ki, na most már mindegy. Mivel ez egy ritmusjáték, ezért gyakorlatilag a legfontosabb cél az, hogy minél pontosabbak és ügyesebbek legyünk. Így csak rajtunk múlik, hogy milyen szinten, illetve milyen beállításokkal tudjuk teljesíteni az adott feladatot. Minél nehezebb szintet választunk, annál könnyebb dolgunk van, hiszen annál több pontot tudunk szerezni, és ennek megfelelően minél messzebb jutunk a játékban, annál nehezebb feladatokat kapunk, és már most le tudom szögezni előre, hogy gyakorlatilag az utolsó feladatok között már vannak olyanok, amihez csak a legnehezebb szint, illetve a lehető legtöbb pontot adó kosztümbeállítás működik. Így nagyon sokat kell gyakorolni ebben a játékban ahhoz, hogy minden kosztümöt fel tudjunk oldani, illetve elérhessük a 100%-os végigjátszást, ha lehet ilyet mondani egy ilyen játékban. Tehát ez volt egy egyszerű event. Minden világban minden énekesnek kapunk egy-egy eventet, és így feloldhatunk olyan ruhákat, amiket csak itt lehet megkapni, és ehhez még hozzájön az, hogy mit lehet csinálni a special eventekkel. Ezek a különleges eventek azok, amik a legnagyobb újítást hozták a játékban, mert ezeknél mi választhatjuk meg a zenéket, és egy-egy ilyen fellépés alkalmával több zenét is választhatunk egymás után. Bal oldalon látható először a Hand in Hand, aztán az ID és a Satisfaction zenéket választottam, és ilyenkor a játék mindegyik zenének a lehető legjavát adja. Tehát nem az elejétől a végéig fogjuk őket lejátszani, hanem a kiválasztott dalok különleges, megvágott változatát. Amit vége van az első számnak, érkezik a taps, és egy gyors váltással indul a következő, kapunk egy új énekest, és így tovább. Visszatérve a zenékre, tehát 5+1 világunk van, minden világban van 6 darab zene. Ezeknek a nagy része új zene, valami már korábbi játékban is szerepelt, és egy teljesen új felhozatalt tudtak adni azzal, hogy van olyan szám a világok között, ami 2016-ban jelent meg, illetve azzal, hogy különböző világokba, témákba osztották be őket, egy teljesen új játékfelfogást kapunk. Minden világban, vagyis majdnem minden világban van 5 darab normál zene, illetve egy különleges mix, egy medley, tehát például a Cute világban 1, 2, 3, 4, 5 zene van, és a 6. egy olyan medley, amiben a témához illeszkedően egy vagy több előadónak a legismertebb dalaiból hallhatunk egy mixet. Az a legjobb az egészben, hogy ezeket a mixeket ehhez a játékhoz készítették, tehát teljesen új hangzással vannak felruházva, az énekesek hangjait is felújították, illetve egy nagyon pörgős sót láthatunk játék közben. A Neutral Area a kivétel, ugyanis itt 4 darab zene van, és 2 medley, ahol az egyik egy átlagos medley, a második pedig egy Ultimate medley. Alul a special eventek feloldásával kaphatjuk meg easy, illetve normál szinten ezt az Ultimate medley-t, ami azért különleges, mert az eddigi Project Diva játékok legnehezebb úgynevezett boss számai vannak egybe gyúrva, egybe mixelve, így a lehető legnehezebb számot elkészítették ezekből az amúgy sem egyszerű dalokból, és amiért ez fontos, fel kell oldani ezt a 30. számot ahhoz, hogy megkapjuk a DLC-ket is. Hiába ingyenes DLC-k, csak akkor kapjuk meg ezt az extra világot, hogyha megvan mind a 30 szám, így akkor kiegészülünk 32-re. Az új dalokról röviden csak annyit, hogy minden eddiginél jobban kell figyelni az énekre. Ebben a játéksorozatban ez a Vocaloid világ szinte teljesen az énekről és a dalszövegről szól, könnyen mondható, hogy ez az a játék, ami erre a legnagyobb hangsúlyt fektet. Ami még fontos, ahogyan oldjuk fel a zenéket, kapjuk az új feladatokat is, és így minden dalnak lesz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 feladata, különböző nehézségi szinteken. Először easy és normál szinten kell teljesíteni a számot, majd ezeket megkapjuk hard, illetve a legnehezebb extreme szinten is, majd kapunk különleges feladatokat is, ahol valamilyen nehezítéssel kell teljesíteni bizonyos nehézségi szinten a dalokat. Itt például normálon hidden nehezítéssel kell játszani, hardon a micronotes, tehát ilyen nagyon apró gombokkal kell játszani, extremen pedig liar judge nehezítés van, ami azt jelenti, hogy gyakorlatilag hazudik a játék, amikor a pontosságot mutatja, és ezzel próbál minket megzavarni, hogy mindenféle hülyeséget ír ki a képernyőre, akkor is, ha pontosan játszunk, és csak a kombóból tudjuk, hogy jól nyomtuk el a gombot, vagy nem. És csak, hogy ne legyen olyan egyszerű, még kapunk 2 olyan challenge-et, ami a különálló nehezítéseket egybe gyúrja, tehát hardon 2, extrémen pedig mind a 3 nehezítést egyben kapjuk meg, ebből majd ennek a játékbemutatónak a végén láthattok egyet. Ami még észrevehető, nálam minden zöld, clear értékeléssel van kiírva. Ez annyit jelent, hogy az első
easy szint, amit mutattam, ott lehetett látni, hogy a lenti csíkot feltöltjük játék közben, és utána kapunk egy extra csík feltöltést. Ha az megvan, akkor attól függően, hogy milyen szinten vagyunk, easy-n 2, normálon 3, hardon 4, extrémen pedig 5 csíkot kell feltöltenünk, és mindig, ha a maximumot érjük el, akkor kapjuk meg ezt a zöld clear feliratot, amiért a játék csak egy kis pecsétet ad, ahogyan korábban megszokhattuk más Sega játékokban is. Bemegyünk a Records menübe, és megnézhetjük, hogy milyen kihívásokat teljesítettünk a játékban, és rengeteg kérdőjel van, tehát a játék nem árulja el, hogy mit kell csinálni, ki lehet találni. A játék összes menüpontjában vannak kihívások, és vannak teljesen általánosak is, mint például az, hogy játszunk 24 órát a játékkal, vagy például I Love Miku, Rin, Len, Ruka, Kaito, Meiko, játszunk végig mindegyik karakterrel 100 zenét. Ha már itt vagyok, akkor megmutatom a bemutatónak az utolsó és legfontosabb részét. Itt lehet pontosan látni, hogy mennyit játszottunk a játékkal, ez már majdnem 120 órát mutat nálam. Melyik énekesen mennyit játszottunk, illetve hogyan állunk a feloldásban. Először a modulok, az most már 100%, az accessory kiegészítők, amiket fel lehet tenni a ruhákon felül, továbbá a szobadíszítő elemek, stb. Jobb oldal pedig látható, hogy mennyi volt a legmagasabb pontszám a story módban, amit elértünk, összesen mennyi pontot értünk el, illetve a feladatok közül mi az, amit csak teljesítettünk, vagy a lehető legjobban zöld csillag értékeléssel teljesítettünk. Jobb oldalt lent pedig a free play-nek a százalékos értékelését számítja nekünk a játék. Gyakorlatilag a free play-jel úgy, hogy ilyen sok teendő van a story módban, nem foglalkoztam, és hogy miért játszottam ezzel a játékkal ilyen sokat. Egyszerűen azért, mert rengeteg kosztümöt lehet feloldani, sőt kell feloldani annak, aki mindet szeretné látni, és azzal, hogy egy véletlenszerű dolgot tettek bele a játékba, közben Miku nem hagy békén, játékba úgy, hogy a kosztümöket játék közben egy átöltözéssel kapjuk meg. Egy idő után a játékos csak arra fog menni, hogy kiválasztja azt a ruhát, amivel nagy eséllyel kaphat plusz ruhákat, és egyszerűen csak teljesíti a feladatokat minél gyorsabban, minél pontosabban, és közben meg lehet tanulni azt, hogy melyik ruha, melyik dalhoz illeszkedik, mert most már ezt nem mutatja a játék, így nekünk kell kiválasztani minden dal elején. Még egy gyors kitérő a ruhák előtt, minden világnál láthatóak itt a bal alsó sarokban gömbök, amiket össze kell gyűjteni. Ahogyan teljesítjük a story módot, a világok feloldása után elkezdhetünk pontokat gyűjteni. Ha jól emlékszem, először 900 000, utána 1 millió, 1 millió 100 000, 1 millió 200, 1 millió 300, 1 millió 400 és 1 millió 500 000, tehát 7 gömböt gyűjthetünk össze, és ezzel oldjuk fel a special eventeket. Ha például minden világban megvan az első gömb, akkor megkapjuk az elsőt, és így tovább. A hetedikhez viszonylag sokat kell játszani, de miután ezeket is kiakasztottuk, már igazából nincs mit tenni, csak megtanulni minél jobban játszani, mint ahogyan az összes ritmusjátékban is. Azért töltöttem ilyen sok időt, közel 120 órát ezzel a játékkal, egyrészt mert minden feladatot, illetve eventet feloldottam és teljesítettem, másrészt mert azzal, hogy a játék véletlenszerűen adja a ruhákat, rengeteg időt felemésztett, és amit talán a legbosszantóbb ebben az az, hogy ha gyorsan visszamegyek a rekordokba, akkor lehet látni, hogy a játék csak annyit mond, hogy modulok 100%. Nem mondja, hogy mennyi ruha van, azt sem mondja, hogy melyik karakternek mennyi ruhája van, annyit mond, hogy hány százalék van meg. Így nagyon sok tesztelés után lehetett csak rájönni arra, hogy melyik karakternek hiányzik még ruhája, melyiknek nem, melyik számhoz, melyik ruha tartozik, és így tovább. Ez egy olyan videó lesz, amiben az összes világ ruháit meg lehet nézni szám szerint a leírásban. Nem fogunk bemutatni mindegyiket, viszont minden játékos a leírásból megtudhatja azt, hogy melyik karakternek melyik világban mennyi ruhája van, és ez szerint tudja a saját játékállását elősegíteni. Aki a ruhákra már nem kíváncsi, az pörgessen 28 perchez, ezt pedig még gyorsan végigfutjuk. Minden világnak van egy saját kosztüm szettje, ami mindegyik karakternek egy adott témához illeszkedő ruhát takar, és ahhoz, hogy minél több pontot érjünk el a játékban, fontos megtanulni azt, hogy a kiegészítők milyen bónuszokat adnak, így meg fogom mutatni azt is gyorsan, hogy melyik világban, melyik az az összeállítás, ami a legtöbb bónusz százalékot adja az adott világ kosztümjéhez. Tehát itt vagyunk a coolban, választunk bármilyen cool kosztümöt, ez már 20%-ot ad, hiszen egyezik a világ a kosztümmel, és még akkor ezekre a kiegészítőkre lesz szükségünk. Hogyha 2 vagy több kapcsolatban álló kiegészítőt kapunk, akkor
egy bónusz százalékot is ad a játék, tehát itt már is ez a denevér fül, illetve szemtapasz már plusz 6%-ot adott, amellett, hogy beraktuk őket a kiegészítők közé, és a legjobb az egészben, hogy ez is egy kis tapasztalatot igényel, gyakorlatilag minden világnak van egy teljes szettje, amikor minden 4 csillag megjelenik a kiegészítőknél, tehát összesen 60%-ot tudunk elérni egy-egy kosztümmel. Ezen gyorsan végigfutunk, ez volt a cool világ, gyorsan lenullázom. Most következik a beauty, választunk egy beauty ruhát, legyen például a Persona 4 dancingos DLC ruha, és ehhez a következő kiegészítők párosulnak. A játék segít abban, hogy a legtöbbet érő kiegészítő szettek nagyjából a lista tetején vannak, így nem kell túl sokat gondolkodnunk. Most következhet a Chaos világ. Ott is választunk egyet. A kalapot már is lecserélem egy másikra. És ez a teljes szett. Jöjjön most a cute. Ennek a számnak a ruhája megvan, és itt is nagyjából a tetején megtaláljuk a kiegészítőket. Már csak egy világ van hátra, ugyanis az extra világban bármilyen ruhát, bármilyen kosztümmel hozhatunk, így azzal nem kell foglalkozni. Tehát akkor az utolsó világ ruhája következik. És akkor már legyen az Ultimate Miku ruha, amit 30. és egyben legnehezebb zenével oldunk fel. A kiegészítők pedig ezek lesznek. És igazából ennyi volt. Ahogyan a játék leírásában olvasható, több mint 300 ruha kapható a játékhoz. Ez a játékokban feloldható 294 darab, és még van 12 DLC, tehát összesen 306 ruha van. Ezt a videó leírásában olvashatjátok, hogy kinek mennyi és melyik világban. És mielőtt lezárom az XHD bemutatását, még egy fontos dolgot megemlítek, az pedig a PlayStation 4-nek köszönhetően a képfelvétel lehetősége. Azzal, hogy a PlayStation 4 folyamatosan rögzíti a felvételeket, a share gomb megnyomásával tudunk képeket, illetve videókat készíteni, és ha valaki videót készít, vagy élőadásban játszik, akkor szerzőjogok miatt a zenét nem veszi fel a játék, nem lehet kiadni, csak a játék egyéb hangjait rögzíti a rendszer. Így, hogyha valaki zenét is fel szeretné venni a játékban, akkor valamilyen külső eszközre van szüksége. Zárásképpen megmutatom az egyik legnehezebb kihívást a játékban, amiben egyszerre láthatunk majd 3 nehezítést. Az egyik a Micronauts, tehát nagyon apró szimbólumok fognak megjelenni a képernyőn. Van egy Shy Target, ami szintén egy új nehezítés, azt jelenti, hogy későn jelennek meg a képernyőn, hogy hol és mikor kell megnyomni a gombokat, és lesz még egy pánik is, ami azt jelenti, hogy a képernyő széléről nem a szokványos helyeken fognak bejönni a gombok, hanem teljesen véletlenszerűen, hogy minél nehezebb legyen a játék. És ezt a 3 kihívást az utolsó extrém változat fogja bemutatni, remélem tetszeni fog. 君の奥に眠る記憶はどこに夢叶えるかな忘れないで愛に狭びくそんな私僕のスタイル走らないつきようないメロディーボーイ
おめでとうございます。クリアしましたね。Már is váltunk a másik Project Diva játékra, amihez ez a nagyon szép dinamikus téma is jár, kék, illetve narancssárga színben. Hátul láthatóak a sziluettek az énekesekről, illetve különböző színekben pompázik itt minden. Tehát következik a Project Diva Future Tone, amire azt kell tudni, hogy egy teljesen különálló sorozat a konzolos verzióktól eltérően. Ez egy játéktermi játék, ami 2010-ben jelent meg, és úgy döntöttek 2016 elején, hogy kiadják majdnem teljes egészében a játéktermi változatot PlayStation 4-re is. 2 csomagban, Future Sound, illetve Colorful Tone néven. Ennek a két alcímnek a kombinációjában jön ki a Future Tone, ami összesen alapból 224 zenét tartalmaz, ami rengeteg, akárhogy is számoljuk. Ez gyakorlatilag felöleli majdnem az összes PSP és PlayStation 3-as, PlayStation Vitás, illetve a Nintendo kézikonzolokon futó Project Mirai sorozatok zenéit. Tehát ez eredetileg csak játékteremben volt játszható, rengeteg fejlődésen ment át az utóbbi 6 évben, és már a menüben látható, hogy tényleg olyan, mintha bedobnánk egy érmét, és csak a játékról szól az egész, nincsenek egyéb menüpontok. Tudunk témát is váltani, alapértelmezetten a Future Tone, ami ehhez a játékhoz illik, az van beállítva, de itt van a Future Sound, a kék színű, illetve a Colorful Tone. Ahogyan az XHD-nál említettem, itt is nagyon fontos beállítani az időzítést, itt is van egy külön menüpont erre, és akkor vágjunk bele. Tehát 224 zene van a játékban, illetve a Future Tone június közepi megjelenése óta érkezett egy Season Pack, ami bizonyos időközönként DLC zenéket ad hozzá a játékhoz. Így október elején 4 új számot kaptunk még, tehát már 228-nál tartunk, és már megjelenésben is látható, hogy hatalmas a különbség a konzolos, illetve a játéktermi felületek között. Kezdve azzal, hogy különböző kategóriákban kereshetjük a számokat, rengeteg van belőle, így először a japán ABC szerint ajánlja fel a játék, hogy keressünk kedvünkre, lehet nézni még nehézségi szint szerint, továbbá énekesek szerint, tehát mind a 6 énekes dalait külön-külön böngészhetjük, és teljesítés szerint is lehet nézni, hogy melyik számot milyen szinten teljesítettük eddig. És ami elképesztően jól néz ki ebben a játékban, az a háttér, gyakorlatilag minden zenének van egy saját háttere, amiből nem lehet az egészet látni, hogyha mondjuk az egyiket kiválasztjuk körrel, akkor egy kicsit többet láthatunk belőle, de ezáltal minden zenének egy saját hangulata van már az elindítás előtt is, és ehhez még természetesen hozzátartoznak a kosztümök, illetve a háttérvideók. A nehézségi szinteket itt is fel kell oldani, hogyha hard szinten teljesítjük a zenéket, akkor megkapjuk a legnehezebb szintet, az extrémet, illetve ami még afölött van, az extrémet, ezáltal elég minden számon egyszer játszani, de 224 szám az legalább 8 óráig kitart, és ez azt jelenti, hogy csak egyszer mentünk a számokon, és teljesítettük őket elsőre, így garantált azt, hogy rendkívül sokat játszunk ezzel a játékkal is. Közben láthatjuk a random zeneválasztót is, ha csak úgy próbálgatjuk, hogy melyik számot kérjük, akkor megáll. Ha nem tetszik, nyomhatunk egy X-et, és válthatunk a következőre. Nagyon kényelmes, és saját zenéje van egyébként randomnak is. Normál szinten megmutatom, hogy néz ki a játék menet közben. Legyen például ez a szám. Akkor itt egy pillanatra megállítom, mi az, amiben különbözik a többi játéktól ez az arcade játéktermi kiadás. Szokás szerint a képernyő szélén van a lényeg, tehát a bal felső sarokban láthatjuk a nehézségi szintet, ami most normál, mellette a címet, az Afterburner, amit Meiko énekel, alatta pedig van egy életcsík, ami azért fontos, mert nagyjából a szám első 20-30 másodpercét lejátszhatjuk egy safety kék színű csíkkal, ami azt jelenti, hogy akármennyit hibázunk, nem fogja abba hagyni a dalt.
és ezzel egy kis könnyítést ad a játékosoknak, hogyha nagyon nehéz lenne a dal legeleje. Aztán jó felső sarokban van a pontszám, és már csak a lenti sáv van. A lenti sáv pontosan tudja mutatni, hogy a zenében milyen teljesítésünk van eddig. Ez most éppen 3,51%-os értékelés, és majd ahogyan haladunk, lehet látni, hogy kezd kibontakozni 3 darab csík, ez az alapbeállítás. Az első csík azt jelenti, hogy mennyi az a minimum, amit teljesítenünk kell az adott szinten, hogy megkapjuk a C standard értékelést, utána lesz a G és az E, a G a Great, szokás szerint az E pedig az Excellent. Ez 100%, illetve afölé is tölthető. Kicsit játszok, és majd látjuk, hogy mi történik még a képernyőn. Ami mindenképpen elmondható, hogy már normál szinten is nehezebb a játék, mint a többi, hiszen már mind a 4 szimbólumot adta teljesítésre, és most már láthatjuk, hogy feltöltődött a fenti életcsík. Ha fehéren világít, akkor life bónuszt ad, ami azt jelenti, hogy ameddig nem hibázunk, tehát tele van az életcsíkunk, addig minden egyes gombért kapunk plusz 11 pontot. Ez azért nagyon fontos, mert egészen a DLC-k megjelenéséig, tehát nagyjából szeptember végéig ez 10 pont volt, nem pedig 11, és egy nagy frissítéssel gyakorlatilag 10%-kal több pontot kapunk mindenért. Ezáltal a teljes online leaderboard, amit majd később megmutatok, fel lett frissítve, így teljesen megváltozott a ranglista egy-egy zenénél, mert sokkal több pontot lehet most már elérni, mint korábban. Ez a frissítés még hozott egy új menüpontot a videók külön megnézéséhez, illetve a pénz, ami eddig egyel kevesebb, mint 1 millió volt, tehát 99999, az most már meg lett növelve, pontosan nem tudjuk, hogy mennyire, de jelenleg nálam 2 millió VP van, ami kétszer annyi, mint amit alapból össze lehet gyűjteni a játékban. Éppen nagyjából szeptember előtt akasztottam ki, és ezzel a frissítéssel igaz, hogy már nem tudom mire költeni a játékbeli pénzt, de jól néz ki. Tehát egy javítással, egy patch-el hatalmas löketet tudtak adni a játéknak. Attól függetlenül, hogy normál szintet mutatok, már észrevehető, hogy nem látunk hosszú gombokat, illetve csillagokat sem, mert ezek mással vannak helyettesítve ebben a játékban, és itt ismét gyorsan megállok. Láthattunk hold gombokat most először, ami azt jelenti, hogy ebben a játékban is kell hosszan nyomni gombokat, de nem úgy mutatja, mint a konzolos verziókban, ahol egy hosszú gombot látunk, valahol lenyomjuk, és általában az énekre figyelve, amikor az éneknek vége van, akkor felengedjük, hanem egyszerűen csak annyit ír ki, hogy hold, és ameddig tartjuk, addig számol egy pontot, ez is meg lett növelve, ez most már gombonként 3300, a 3000 helyett. Easy, illetve normál szinten van egy chance time is, abban vagyunk most éppen, ami hasonló a konzoloshoz, tehát szivárvány színű csíkot húznak a gombok maguk után. És ismét meg kell állítanom, most láthattunk először egy olyat, amit Project Diva játékban soha, egyszerre több gombot is le kell nyomni. Tehát itt a páros, szó szerinti párosként értendő, nem úgy, mint a konzolos verziókban, ahol például kapunk egy balra nyilat, és a balra nyíl azt jelenti, hogy egyszerre kell megnyomni a balrát és a négyzetet, vagy a felfelét és a háromszöget, stb. És ez igaz a holdokra is. Tehát ahogy lehetett látni, le kellett nyomni az X-et, utána kört, és ezt a két gombot egyszerre kell tartani. Nehezebb szinten előfordulhat, hogy ezt teljesen megvariálják a játék közben, így folyamatosan figyelnünk kell, hogy melyik gombot lehet tartani, melyiket nem kell tartani, akármelyik kezünkkel a D-padon, illetve a szimbólumon is ezt meg lehet csinálni, lehet őket váltani két kézzel, tehát teljesen szabadon játszhatunk. A játéktermi gépen 4 szimbólum van, így mondhatni sokkal kisebbek a gombok, de PlayStation 4-es irányítón könnyebb játszani olyan szempontból, hogy át tudunk venni a D-paddal, illetve a szimbólumon oda-vissza gombokat, így talán még több pontot is ki lehet csikarni játék közben, és lehet látni egy egyszerre 4-es párost, talán már nem is mondható párosnak, ha 4 van benne, na mindegy. Tehát a 4 sarokban megjelent mind a 4 szimbólum, ezt egy ilyen kék villámszerű jelzés mutatja, hogy a gombok össze vannak kötve, egyszerre kellett megnyomni őket, és az szerint, hogy
a képernyőn hová pakolja ezeket a párosokat a játék, meg lehet tanulni, hogy melyik páros nagyjából hol szokott lenni a képernyőn, de mivel nincs előttünk a játéktermi gép, így annyira nem tudunk vele érvényesülni, de egészen hamar bele lehet jönni, meg lehet tanulni, hogy melyik párost hol kell benyomni, és easy, normal, hard szinteken mutatja a játék egy PlayStation 4-es irányítóval a képernyőn, ameddig a páros látszódik, melyik gombokkal ajánlott, vagy melyik gombokkal kell benyomni. Ez a legnehezebb szinteken már nem látható a képernyőn, és akkor menjünk tovább. Hogy egy kicsit jobban bemutassam a párosokat, illetve még azt a gombot, amit nem láttunk a képernyőn, hard szinten fogom megmutatni az egyik számot. Amit érdemes majd nézni, az az, hogy milyen párosok várhatóak a játékban. Gyakorlatilag a 4 szimbólum szerint 6 darab páros van, illetve valamikor nem 2, hanem 3 vagy 4 gombot kell nyomni egyszerre. Így az összes lehetséges variációt előtték. Tehát most látható, hogy tartok egy gombot, és közben már egy másik gombot, egy másik fajta szimbólumot kér. És ismét egy pillanatra meg fogom állítani, ugyanis láthattuk azt, ami a konzolos játékokban csillagként van használva, itt viszont sokkal izgalmasabb. Slide-oknak nevezik ezeket a sárga csíkokat, ami lehet rövid, illetve hosszú, és ez a játéktermi gépen egy hosszú érintő pad, egy érintő csík, amit két kézzel kell használni, balra és jobbra kér, semmi mást, és ez a PlayStation 4-es irányítón mindenféle módszerrel használható, alapértelmezetten a hátsó ravaszok, a baloldaliak balra, a jobboldaliak jobbra dolgoznak, a két analóg is használható, mind a kettő bármilyen irányban, továbbá a touchpad is használható, aminek különleges hangja van, tehát nem csak egy egyszerű hangeffekt, hanem attól függően, hogy hol tartjuk az ujjunkat és melyik irányba húzzuk, más hangot ad ki, nagyon jól lehet vele játék közben szórakozni, és ha valaki még különlegességet szeretne kipróbálni, akkor a PlayStation 4-es irányítónak a mozgásérzékelős része is balra és jobbra döntéssel ugyanezt meg tudja csinálni. Ezt ki lehet kapcsolni, hogyha valaki nem szeretné használni, de gyakorlatilag mindenre gondoltak. Azzal, hogy több mint 2 gombot is egyszerre le kell nyomni a játékban, elérték azt, hogy teljesen más felfogással fogja meg a játékos az irányítót. Ha normálisan fogjuk, akkor a hüvelykujjunkkal nyomjuk általában a D-padot, illetve a szimbólumokat, de az csak 2 ujj, azzal nem lehet lefedni teljesen a 4 szimbólumot. Így magasabb szinteken nagyon kell figyelni arra, hogy éppen hogyan áll a kezünk, és gyakorlatilag betéve kell tudni az összes szimbólumot mind a jobb oldalon, mind pedig a bal oldalon, a D-padon az irányítón, és ezeket folyamatosan kell váltanunk, tehát könnyen mondható, hogy ez jelenleg a legbonyolultabb ritmusjáték, amit valaha kitaláltak. Nem feltétlenül a legnehezebb, de azzal, hogy 4 szimbólumot kell felfogni a képernyő bármelyik pontján, és egyszerre 4 gombot is le kell nyomni, teljesen megváltoztatták azt, hogy mit jelent egy igazán nehéz ritmusjátékkal játszani. Ez most egy excellent értékelés volt, ami a lenti teljesítési csíkot nézve úgy működik, hogy hardon 60% a minimum, amit el kell érnünk, 80%-tól van great, 90%-tól pedig excellent, ez most 95,06%, mindent nagyon pontosan számol ki a játék. Extreme szinten ez magasabb, 70% a minimum, amit teljesítenünk kell, 85 a great és 95% az excellent, ami szinte már szadista, de ettől nevezik extreme, vagy extreme szintnek. Menjünk tovább, mert még van mit mutatni. Megmutatom, milyen ruhák vannak a játékban. Hogyha háromszöget megnyomjuk, vagy kimegyünk a menübe és ott megyünk be a külön öltöztető részbe, akkor azt a zenét kezdi el játszani a játék a legelejétől ebben a menüben, amelyiken éppen rajta vagyunk, és akkor lássuk, hogy Hatsune Mikunak ebben a játékban mennyi ruhája van. Rengeteg, több mint 150 ruháról van szó, és ami a legfontosabb, hogy minden dalnak van egy saját ruhája, attól függően, hogy ki az énekes, és egy kis rózsaszín csillaggal Osusume ajánlott ruhát is mutat, tehát meg tudja mondani a játék, hogy pontosan az adott dalhoz melyik kosztüm vagy modul illik. Ennél a zenénél éppen 2 karakter van, tehát tudunk váltani L1-jel vagy R1-jel. Nem kötelező az alapénekeseket használni, de mindenképpen ajánlott. Amellett, hogy tudjuk a kosztümöket állítani, lehet még külön arcot, illetve szokás szerint vannak kiegészítők is. Szemüveg, masnik, hátra, kalap, stb. És ha már itt vagyunk, akkor benézzünk a gombbeállításokba is, mert nem a külső menüben, hanem belül lehet átállítani a gombokat. Először is itt vannak a gombbeállítások. Az alapbeállítás nem ez az 5-ös, itt lent, hanem
ha jól emlékszem, akkor az 1-es. Ha valakinek nem elég az, hogy a konzolos Project Diva játékokból megszokott szimbólumokat használja, akkor meg lehet próbálkozni ezzel is. Különböző változatokban lehet gombokat beállítani, tehát itt van most a fel, jobbra, illetve X-kör, ezeket lehet állítani, valami teljesen irányokból van, és akkor, ahogyan megszoktuk a konzolosnál, csak szimbólumokkal is. A szimbólumok biztosan könnyen felfoghatóak, mert azokat sokkal könnyebben megjegyzi az ember, illetve könnyebb látni a képernyőn, mint például csak az irányokat. Be lehet állítani egyébként azt is, hogy PlayStation 4-es irányítón a speaker, a kis hangszóró, hogyha slide-ot használunk, akkor adjon ki hangot, továbbá rezgés, giroszkópos slide, amiről beszéltem, és akkor itt a key config, minden egyes gombot külön-külön be lehet állítani, és akár még páros gombokat is, tehát egyszerre 2, 3 vagy 4 gombot is beállíthatunk egy-egy PlayStation 4-es gomb helyére, így teljesen kihasználjuk az irányítót. Nem kell kimenni gyakorlatilag a PlayStation 4-es gomb beállító menüben sem. Egyébként azzal, hogy a slide mozgásokat analóggal, illetve ravaszokkal is be lehet nyomni, alig hanem nehezebb a játék PlayStation 4-es irányítóval, mint a játéktermi gépen, mert a játéktermin a hosszú érintő csíkot nem lehet másképpen használni, csak úgy, ahogyan kitalálták, itt viszont tudjuk variálni azt, hogy melyik analóggal mit csinálunk, és ha a ravaszokat használjuk, akkor a bal ravaszok alapértelmezetten balra nyilat fognak csinálni, a jobb ravaszok pedig jobbrát, és a slide-okból is vannak párosok. Így a két irányból 4 fajta variáció lehet 2 jobbra, 2 balra, befelé mutató, illetve kifelé mutató nyilak párosként, és ez PlayStation 4-es irányítón azért nehéz, mert ha csak a ravaszokkal dolgozunk, akkor tudnunk kell, hogy pontosan melyik a balra és melyik a jobbra, viszont az analógokkal, tehát a bal és a jobb analóggal mind a 2 oldalt be tudjuk nyomni, így gondolkodni kell, hogy adott esetben mit szeretnénk csinálni. Egyébként elképesztően gyorsan tölt a játék, az egyik leggyorsabb PlayStation 4-es játéknak mondható, tehát ha csak nyomok egy 3-szöget bármelyik számnál, akkor nagyon gyorsan betölti azt, hogy át szeretném állítani a ruhákat, 3-szöggel egyébként ki is lehet jönni, és a menü még azt is megjegyzi, hogy pontosan hol voltunk, tehát hogyha most kijövök a menüből és visszamegyek, akkor ugyanoda dob vissza. És mi az, ami még ebben a játékban különleges? Ha átmegyek az Extreme szintre, akkor lehet látni különböző színes kis gömböket, pontosabban 6 szögeket a százalékoktól kicsit balra, minden zenénél. Legegyszerűbb, hogyha tokeneknek hívjuk őket. Korábbi konzolos játékokban is voltak, de nem voltak így számon tartva. Ezek nehezítések, minden egyes számnál külön-külön lehet őket teljesíteni, és ahogyan most gyorsan végigfutottam, lehetett látni, hogy majdnem az összes számnál 2 vagy 3 tokent feloldottam. Ezeket gyorsan megmutatom, hogy miben különböznek. Tehát itt van például a Salmon Sakura eredeti verziója, és hogyha nem azt választjuk, hogy normál módban szeretnénk játszani, akkor tudunk állítani a Rhythm Game optionok között High Speed-et, Hidden-t, illetve Sudden-t, ezek a tokenek, ha teljesítjük őket, megkapjuk értük az adott színű tokent. Így már a pontszám mellett balra lehet látni, hogy piros High Speed tokenem van, ami így néz ki. Tehát high speedben nagyon gyorsan jönnek a gombok. Lássuk ezt most Hiddenben. Hiddenben mielőtt be kéne őket nyomni, eltűnnek a szimbólumok. És van még egy, a Sudden. Suddenben pedig pont fordítva, és alig hanem ez a legnehezebb, tehát nagyon későn kapjuk meg azt, hogy hol és mit kell benyomni, így nagyon kell figyelni, alig hanem fejből kell tudni a számot. Így ez a nehezítés mindenképpen azoknak van kitalálva, akiknek nem elég az, hogy milyen szinten játszanak, hanem még szeretnének még többet kihozni magukból, illetve szeretik gyűjteni a tokeneket, mint ahogyan én is. Ilyenkor, ha egy számot teljesítünk valamilyen nehezítéssel, akkor a pontszámot nem menti el, csak egy tokent kapunk érte, illetve elkölthető pénzt, és azzal, hogy több mint 220 zene van a játékban, nagyon sok időt el lehet tölteni, tehát ha
az ember csak egy szinten végigmegy az összes számon, akkor, ahogyan mondtam, körülbelül 8 órát vesz igénybe, ha elsőre sikerülnek a számok, és a további szinteken ez ugye sokszorozódik, illetve hogyha valaki a tokeneket is be akarja gyűjteni, akkor még több játékot és még több időt lehet ezzel eltölteni, és gyorsan benézünk a beállításokba. Az október elejé javításban még behoztak egy újdonságot, az alap időzítéshez képest zenénként tetszőlegesen beállíthatjuk, hogyha szeretnénk változtatás az időzítésben, így minden zenéhez más és más időzítés használhatunk, de elég kevesen használják ezt a lehetőséget. Ahogy említettem, vannak DLC-k is a játékhoz, külön-külön, illetve egyben egy Season Pass csomagban lehet őket megkapni. Október elején volt az első csomag, és a következő decemberben jön, és ha valaki kíváncsi rá, hogy milyen zenéket, illetve ruhákat fogunk megkapni, akkor meg lehet nézni a Project Diva Future Tone hivatalos oldalán, ami a játéktermi változatnak a híreit mutatja be napra készen, és akkor az alap 224 zene mellett a 4 DLC-t csak címből megmutatom. Az első a Project Diva Mirai sorozatból ismerhető Age Age Again című szám, aztán van még egy Adolescence, ennek van egy hasonló változata, a Sandrillon, és a 4. DLC szám, a méltán közkedvelt Shake It, és mit lehet csinálni még a játékban, ahogy említettem, van leaderboard, meg lehet nézni pontosan, hogy milyen rangunk van, külön-külön zenénként Hard Extreme és X Extreme szinten. Ez kicsit szokatlanul működik, mert a baloldali listában nem mutatja, hogy melyik számon hány százalékunk van, csak hogyha nyomunk egy kört, akkor tudjuk megnézni, hogy a ranglistán pontosan hol vagyunk és milyen pontszámmal. Egyrészt azt mutatja a játék, hogy a kedvencek között van-e a szám vagy nincs, ezt a touchpaddal egy kis szívecskével tudjuk megjelölni. Továbbá meg lehet nézni azt, hogy nem zenénként, hanem Future Sound és Colorful Tone csomagonként mennyi pontunk van, és hogy állunk a ranglistán. Illetve van egy Survival is, azt gyorsan megmutatom, hogyha bemegyünk a menübe, és egyszerre nyomjuk az L2, R2-t, akkor kis várakozás után beadja a játék a Survival Course-t, ahol több számot kell egymás után teljesítenünk, teljesen véletlenszerű sorrendben, és adott szinten kell játszani. Annyit enged a játék, hogy mi választhatjuk ki, hogy melyik szám legyen az első. 6-os szinttől kezdve egyre nehezebb korszok elérhetőek, és egy idő után már csak Extreme, illetve X-Extreme szinteken játszhatunk, és talán már feltűnhetett, hogy különböző töltőképernyők voltak, miközben kiválasztottam egy-egy zenét, vagy éppen ruhát akartam beállítani. Tehát most láthattuk ezt a türkiszkék ruhát, hogyha kijövök és bemegyek még egyszer, akkor már egy másik képet látunk. Annyira gyors a játék, hogy nem mutatta sokáig, akkor mondjuk kiválasztom a zenét, tehát most ez a türkiszkék van. Ez pedig egy saját kép a PV menüben, ahol meg tudjuk nézni a dalokat játék nélkül, csak a klippeket bármilyen beállított ruhával le lehet játszani. Ha ebben a PV menüben fényképeket készítünk, akkor külön megjegyzi a játék, hogy ezek ott készültek, és azokat be lehet állítani az optionben, hogy töltés közben akarjuk-e ezeket a képeket látni, vagy nem. Teljesen véletlenszerűen választ egy képet, és ezzel még fel lehet dobni a játékélményt, hogyha csak egy videónak megnézzük a PV módját, ami ennél a zenénél például így néz ki. A négyzetgombbal fel tudjuk hozni a menüt, és körgombbal bármikor megállíthatjuk a képet, illetve háromszöggel készíthetünk folyamatosan fényképeket. Sőt, hogyha nehéznek tartunk egy számot, akkor van még egy menüpont, a Practice, ahol időben pontosan beállíthatjuk, hogy melyik az a rész, amit nem tudunk teljesíteni. Így, hogyha például ezt a számot elkezdem a legelejétől, extrém szinten, akkor egy szürke háttérrel láthatjuk a zene teljes háttérképét. Itt nem kötelező játszani, nem fogyhat el az életünk, és ha a touch gombot megnyomjuk, akkor éppen ahol tartunk, oda lehet tenni egy kis zászlót, ami azért jó, mert az R3 gombbal visszaugorhatunk pontosan ugyanoda, az L3-mal pedig hátrébb tehetjük a zászlót. Így azt lehet mondani, hogy gyakorlatilag mindenre gondoltak, itt már csak azon múlik, hogy a játékos mit szeretne játszani, vagy éppen mihez van kedve. Hogyha a fényképek között szeretnénk válogatni, akkor a Capture Gallery-ben a PlayStation 4-es menüben tudunk nézelődni. És már csak egy valamit mutatok be. Ami még a játékban érdekesség, az nem sok számnál van, de hogyha például megnézzük a Snowman című számot, amit Kaito énekel, akkor láthatunk egy különlegességet, ami egy szám kiválasztása előtt a harmadik menüpontot aktiválja, ez pedig a Vocal Change, tehát választhatunk másik énekest. Ezt a számot Kaito énekli, de válthatok Renre is.
De itt van például a híres Senbon Sakura is, aminek az alapverzióját már mutattam, de az F Edition-t, ami a konzolos verziókhoz készült, még nem. Itt szokás szerint mind a 6 karaktert át lehet öltöztetni teljesen tetszőlegesen, és itt is van lehetőségünk énekes váltásra, vagy Hatsune Miku énekel, vagy van egy all version, ahol mindenki kiveszi a részét a dalból, ez egy teljesen egyedi hangzást ad, és valószínűleg sokan vannak, akik még nem hallották ezt a verziót, és ennyi volt a Project Diva Future Tone bemutató. Ez a játék teljes mértékben a zenéről és a ritmusjátékról szól, és bőven elég zenével kecsegteti a játékosokat, ráadásul november végén bejelentették, hogy 2017. januárjában ki fogják adni angol nyelven is, hasonlóan a korábbi konzolos címekhez, így aki szeretné kipróbálni ezt a játékot, de nem igazán fekszik neki a japán nyelv, az is majd belevetheti magát ebbe a csodába. De addig is, mivel ez egy kizárólag digitális játék, ki lehet próbálni a PlayStation Store-on letölthető Future Tone kezdő csomagját, ami 2 számot tartalmaz, és külön-külön megvásárolható a Future Sound, illetve a Colorful Tone csomag is, vagy egyben az egész, és ahogyan az XHD bemutatóban, itt is zárásképpen akkor mutatok egy zenét a legnehezebb szinten.